Üdvözlöm Önöket, Morvai Péter szerkesztő vagyok, ez pedig a Hetek napi hírelemző podcastja, az Ez történt ma. Mai témáink röviden. Káosz Izraelben. Menesztették a védelmi minisztert, 100 000-ek vonultak az utcákra, határozatlan időre leállt a felsőoktatás és sztrájkok is várhatók. Eldurvult az óra átállításról szóló vita Libanonban, más időszámításba kerültek a muszlimok és a keresztények. A fegyveripar profitját szolgáljuk. Ezzel szembesítette a háborúpárti politikusokat egy bátor ír független Európa parlamenti képviselő. Látta, hogy közeledik a tornádó, élőadásban fejét lehajtva mondott imát egy kisvárosért a helyi meteorológus. Sorozatos botrányok a női boxvilágbajnokságon. Férfiak is neveztek a versenyre, az orosz himnusz helyett pedig mást játszottak le. Önök a március 27-i adást hallják, a nap legizgalmasabb híreit és aktualitásokat a Hetek válogatásában, amelyeket a videónk leírásában szereplő linkeken el is olvashatnak, csak úgy, mint a hetek.hu oldalon. Köszönjük, hogy már 30 000-en feliratkoztak a YouTube csatornánkra, és ha esetleg ezt nem tették volna még meg, kérem csatlakozzanak, hogy biztosan értesüljenek a legfrissebb tartalmainkról. Akik pedig szeretnék támogatni további podcastjaink elkészítését, a videó alatti sávban található köszönet gombon tudják ezt megtenni tetszés szerinti összeggel. Előre is köszönünk minden felajánlást, és természetesen a megtekintéseket is. Nézzük akkor témáinkat részletesebben. Káosz Izraelben. Menesztették a védelmi minisztert, 100 000-ek vonultak az utcákra. Benjamin Netanyahu menesztette a kormánya védelmi miniszterét, miután Yoav Gallant felszólította az izraeli miniszterelnököt, hogy állítsa le az igazságügyi reformok végrehajtását. Netanyahu éppen az Egyesült Királyságban tett hivatalos látogatást, amikor Gallant a kormányfő távollétében azt nyilatkozta, hogy az igazságügyi rendszer átszervezését le kellene állítani, hogy több idő legyen tárgyalásokat folytatni a reformokról. Az izraeli miniszterelnök elmondása szerint elveszítette a bizalmát Gallantban, ezért menesztette őt. Most 2 napja van arra, hogy új védelmi minisztert nevezzen ki. Gallant úgy reagált a kirúgására, hogy mindig is Izrael államnak a biztonsága volt az életem fő célja, és az is marad. Izraeli ellenzéki politikusok úgy értelmezték a miniszter menesztését, hogy azért távolította el Netanyahu őt a kormányból, mert jelezte, hogy az igazságügyi reformok veszélyt jelentenek az ország biztonságára. Gallant menesztése után óriási tömegek vonultak az utcákra, több 100 000-en tiltakoztak egész éjjel az ország több nagyvárosában. A tüntetők lezárták a Tel Aviv autópályát, és több helyen tüzet gyújtottak, illetve összecsaptak a rendőrökkel, akik próbálták az útlezárásokat megszüntetni. A demonstrációk mellett sztrájkra is sor fog kerülni, több tucat orvos jelezte azt, hogy hétfőn betegség miatt nem veszi fel a munkát. Több felsőoktatási intézményben határozatlan időre felfüggesztették az oktatást, és szakszervezetek is csatlakozni szándékoznak a tüntetés hullámhoz. Yitzhak Herzog izraeli államfő az éjjeli tüntetések után közleményt adott ki, amelyben felszólította a kormányt, hogy azonnal állítsák le az igazságügyi rendszer átszervezését. Az egész nemzet mélyen aggódik, írta Herzog. A biztonság, a gazdaság és a társadalom is veszélyben van. Egész Izrael önöket figyeli, az egész világ önöket figyeli. Izrael népének az egysége érdekében, és azért a felelősségért, amellyel tartoznak, felszólítom önöket, hogy állítsák le az igazságügyi rendszer átszervezését, írta az államfő. Eldurvult az óra átállításról szóló vita Libanonban, más időszámításba kerültek a muszlimok és a keresztények. A libanoni vallási és politikai vezetők nem tudtak megegyezni arról, hogy mikor állítsák át az órákat a nyári időszámításra, ezért az ország egy része már átállt a nyári időre, a másik fele viszont még 1 hónapig a télit veszi majd figyelembe. Najib Mikati ügyvívő miniszterelnök bejelentette, hogy csak jövő hónapban, vagyis a Ramadán után állna át az ország a nyári időszámításra, így a muszlimok korábban megtörhetnék a böjtjüket. Keresztény csoportok viszont ragaszkodtak ahhoz, hogy az eddigiekhez hasonlóan idén is március utolsó vasárnapján álljanak át a nyári időszámításra, és sok üzlet is így módosította a nyitvatartását. Bár a libanoni kormányfő nem indokolta meg a döntést, de elemzők szerint a téli időszámítás meghosszabbításával igyekszik nagyobb népszerűségre szert tenni az ország muszlim lakossága körében, akik így este 7 óra helyett már 6 óra körül megtörhetnék a böjtjüket. A libanoni keresztény maronita egyház azonban meglepőnek nevezte a döntést, és több tévécsatorna is szándékosan figyelmen kívül hagyta a kormányfő bejelentését, és már átálltak a nyári időszakra.
Az ország légitársasága pedig megpróbált kompromisszumos megoldást találni, így bár a téli időszámítás szerint maradnak az óráig, de a járatok indulását úgy alakítják majd, hogy az a nemzetközi menetrendekhez igazodjon. A libanoni lakosságot az is teljesen időzavarba hozhatja, hogy a mobiltelefonok viszont automatikusan átálltak a nyári időre, mivel a telefontársaságokat nem értesítették időben arról, hogy még egy hónappal késleltetni kellene az átállást. A fegyveripar profitját szolgáljuk, ezzel szembesítette a háborúpárti politikusokat egy bátor ír független Európa parlamenti képviselő. Mick Wallace, az Európai Parlament ír képviselője az ukrajnai háborúról szóló ülésen élesen kritizálta az Unió újabb fegyverszállításait. Szerinte ezzel az Európai Unió nem a békét segíti elő, hanem a háborút nyújtja el, amiben még több ukrán fog majd meghalni. A független ír politikus szerint a háborúnak mindig van alternatívája, és ez a béke. Bírálta az európai vezetőket, mert miközben a világ nagy részét nem érdekli ez a háború, az Unió egyre inkább militarizálódik. Növeljük a fegyveripar profitját. Miért megyünk ezen az úton? Mi történt Európával? Tette fel a kérdést. Wallace szerint senki sem fogja megnyerni a háborút Ukrajnában. Egyetlen dolog történik, az, hogy napról napra több ukrán hal meg azért, hogy Európa még több fegyvert pumpálhasson a háborúba. A jellegzetes megjelenésű ír politikus kezdettől fogva ellenezte az uniós szankciókat Oroszország ellen, és azt szorgalmazta, hogy Európa vállaljon közvetítő szerepet a konfliktusban. Látta, hogy közeledik a tornádó. Élő adásban fejét lehajtva mondott imát egy kisvárosért a helyi meteorológus. Matt Lauban élő adásban figyelte, hogy a tornádó a Mississippi állambeli Amory felé vette az irányt, és felhívta a lakosok figyelmét, hogy rögtön meneküljenek az óvóhelyekre, majd elmondott értük egy rövid imát. A VTVA csatorna helyi meteorológusát láthatóan megrendítette, amikor egy friss radarképen meglátta, hogy pont egy Mississippi állambeli kisváros Amory felett fog perceken belül elhaladni a tornádó. Azonnal figyelmeztette a helybelieket, hogy vonuljanak biztonságos helyre, majd lehajtotta a fejét, és az adást megszakítva így imádkozott. Drága Jézus, kérlek, segíts rajtuk. Amen. Egy helyi lakos elmondása szerint a meteorológusnak köszönheti az életét, mert a településen már hozzászoktak az erős szélhez és viharokhoz, de amikor hallotta, hogy Lauban felszólította a lakosságot, hogy meneküljenek az óvóhelyekre, és látta, hogy nagyon aggasztó a helyzet, akkor biztonságos helyre sietett. Tudtuk, hogy jön, de nem tudtuk, hogy a földön is pusztítani fog-e. Aztán Matt hirtelen azt mondta, hogy ez akár halálos tornádó is lehet. Emlékszem, hogy többször is elmondta, hogy halálos, mondta a vihar után Lea N. Hubbard, aki szerint a meteorológus biztosan életeket mentett, mert a lakosoknak volt idejük arra, hogy biztonságba húzódjanak. Ahogy arról beszámoltunk, tornádó pusztított Mississippi államban, majd újabb tornádó csapott le Alabama és Georgia államokban. Több száz lakóépület megsemmisült, és legalább 25-en életüket vesztették a katasztrófában. Sorozatos botrányok a női boxvilágbajnokságon. Férfiak is neveztek a versenyre, az orosz himnusz helyett pedig mást játszottak le. Több versenyzőt is kizártak a női boxvilágbajnokságról, mert XY kromoszómájuk van, de az orosz sportolók körül is botrány volt, mert az ország himnusz helyett Csajkovszky egyik művének részletét játszották le a rendezők. A kínai Yang Liut kizárták a versenyről, miután megállapították azt, hogy olyan úgymond tulajdonságai vannak, amelyek miatt nem boxolhat nők ellen, azonban nem ő volt az egyetlen diszkvalifikált sportoló. A DNS vizsgálatok alapján több olyan versenyzőt is azonosítottunk, akik megpróbálták megtéveszteni a kollégáikat, és nőknek álcázták magukat. A vizsgálatok eredménye nyomán bebizonyosodott, hogy XY kromoszómájuk van. Ezeket a versenyzőket kizárták a versenyzésből, nyilatkozta a Nemzetközi Boxszövetség elnöke. A szervezet vezetője, az orosz származású Umar Kremlev egyébként korábban engedélyezte, hogy orosz sportolók győzelme esetén az ország himnuszát lejátsszák, és azt is, hogy orosz boxolók a saját nemzetük zászlaja alatt versenyezhessenek. A rendezők mégis Csajkovszky egyik művének egy részletét indították el a himnusz helyett. A jelenlévő orosz szurkolók ennek ellenére a himnuszt énekelték a klasszikus mű lejátszása alatt. A szervezők rögtön sajnálatukat fejezték ki az anomália miatt, és megkérték a győztes orosz sportolót, hogy menjen vissza a színpadra, majd lejátszották Oroszország himnuszát.
Az Indiában megrendezésre került boxvilágbajnokságon egyébként az orosz és fehér orosz sportolók részvétele miatt 11 ország, köztük az Egyesült Államok, az Egyesült Királyság és Ukrajna korábban már jelezte, hogy nem küld versenyzőket. A koszovói sportolók teljesen mások miatt kényszerültek távol maradni a versenytől. India ugyanis a mai napig nem ismerte el Koszovó függetlenségét, ezért a szervezők nem engedték volna az ország zászlaja alatt versenyezni a boxolókat. Így végül a koszovói sportolók is otthon maradtak. Nos, ennyi fér bele mai ajánlónkba. Morvai Pétert hallották az Ez történt ma mai adásában. Holnap is várom Önöket aktuális hírekkel, ajánlókkal, és ha szeretnének ezekről az új adásainkról biztosan értesülni, akkor kérem iratkozzanak fel a Hetek YouTube csatornájára, ahogyan ezt már 30 000-en meg is tették, amit ezúton is nagyon köszönünk. A Hetek online előfizetői pedig a lap teljes archívumát is elérik az aktuális lapszám mellett. Viszont hallásra, szép napot és szép estét kívánok mindenkinek!